Sziasztok! Üdv újra a csatornán! A mai videóban a halálos iramban sztárjáról, Paul Walkerről lesz szó, akinek a tragikus halála megrendítette a filmvilágot. Mielőtt belevágnánk a részletekbe, kérlek, írjátok meg kommentben, melyik a kedvenc filmetek tőle, ezzel is segítve a YouTube algoritmusnak. És most lássuk, mi minden rejlik a kékszemű színész történetében, ami talán még a legelszántabb rajongókat is meglephet. Paul Walker, akit a legtöbben a halálos iramban filmek Brian O'Connor szerepéből ismernek, kezdetben nem is akart színész lenni. Gyermekkorában tengerbiológusnak készült, és ez a szenvedélye egész életében megmaradt. Nem sokan tudják, de tengerbiológiából egyetemi végzettsége is van. Diplomáját egy kaliforniai közösségi főiskolán szerezte. Ez nem csak hobbi volt számára, hanem komoly hivatás is. Annyira szerette az óceánt és annak élővilágát, hogy 2006-ban csatlakozott a National Geographic Channel expedíciós csapatához, és szerepelt a Kékség vadászai című dokumentumfilmben, ahol nagy fehér cápákat tanulmányoztak és jelöltek meg a mexikói partoknál. A forgatás során Walker maga is a vízbe merült, és közvetlen közelről figyelte ezeket a félelmetes ragadozókat. Barátai szerint gyakran mondogatta, hogy ha nem lett volna színész, kutatóként minden idejét a tengerben töltötte volna. Ez az oldala ritkán került reflektorfénybe, pedig ez volt az egyik legfontosabb szenvedélye, amely megmutatta, hogy a hollywoodi csillogás mögött komoly tudományos érdeklődésű ember rejtőzött. A halálos iramban filmek sztárja, Paul Walker nem csak a filmvásznon volt az autók szerelmese, hanem a valós életben is igazi autórajongónak számított. Magángyűjteményében több mint 30 autó szerepelt, köztük számos ritka és különleges darab. Ezek között voltak Porsék, Ferrari modellek, klasszikus izomautók és természetesen Nissanok is, különös tekintettel a Skyline GTR modellekre, amelyek a filmekben is fontos szerepet játszottak. Walker nem csak gyűjtötte, hanem versenyzett is ezekkel az autókkal. Rendszeresen részt vett amatőr versenyeken és támogatta az autósport különböző ágait. Megalapította saját tuning műhelyét is, az Always Evolving nevű céget, amely versenyautók fejlesztésével és felkészítésével foglalkozott. Érdekes módon Walker maga végezte a kaszkadőr mutatványok jelentős részét a halálos iramban filmekben, mivel profi szinten értett az autókhoz és a vezetéshez. Ez nem csak egy filmszerep volt számára, hanem az élet stílusának szerves része, ami még hitelesebbé tette a Brian O'Connor szerepében nyújtott alakítását. Barátai gyakran mesélték róla, hogy amikor csak tehette, a sivatagi utakon vagy elhagyatott ipari területeken tesztelte autóit, távol a kíváncsi tekintetektől és a paparazziktól. Paul Walker jótékonysági munkássága az egyik legkevésbé ismert, mégis legfontosabb része volt életének. A színész 2010-ben alapította meg a Reach Out Worldwide nevű segélyszervezetet, miután első kézből tapasztalta meg a haiti földrengés pusztítását. Ez a szervezet katasztrófa sújtotta területekre küld szakképzett önkénteseket, hogy azonnali segítséget nyújtsanak. Ami igazán különleges, az az, hogy Walker nem csak pénzzel támogatta az alapítványt, hanem személyesen is részt vett a mentési munkálatokban. Orvosi képzettséggel rendelkező csapattal utazott többek között Chilére, a Fülöp-szigetekre és az Egyesült Államok azon területeire, ahol természeti katasztrófák pusztítottak. Mindezt a lehető legnagyobb diszkrécióval tette, kerülve a média figyelmet. Sokan csak halála után tudták meg, mennyire aktív volt a humanitárius munkában. Az is kevésbé ismert tény, hogy tragikus halálának napján is éppen egy Reach Out Worldwide jótékonysági rendezvényen vett részt, amely a Fülöp-szigeteki tájfun áldozatainak megsegítésére gyűjtött adományokat. A szervezet Walker halála után is folytatja tevékenységét, és ma már a színész lánya, Meadow Walker is aktívan részt vesz a jótékonysági munkában, apja örökségét tovább víve. Ez a fajta elkötelezettség a segítségnyújtás mellett mutatja, hogy Walker számára a hírnév és a gazdagság eszköz volt arra, hogy valódi változást hozzon mások életében. Paul Walker tragikus halála 2013. november 30-án következett be, amikor barátja, Roger Rodas Porsche Carrera GT sportautójával balesetet szenvedtek a kaliforniai Santa Claritában.
A baleset körülményeivel kapcsolatban számos kérdőjel és tévhit kering a mai napig. A hivatalos vizsgálatok szerint az autó több mint 160 km/órás sebességgel haladt egy 72 km/órás sebességkorlátozású útszakaszon, amikor Rodas elvesztette az irányítást a jármű felett. Az autó egy lámpaoszlopnak, majd egy fának csapódott, és azonnal kigyulladt. Mind Walker, mind Rodas a helyszínen életüket vesztették. A boncolási jelentés szerint Walker nem az ütközés pillanatában halt meg, hanem a járműben keletkezett tűz okozta a halálát, ami még tragikusabbá teszi az esetet. Kevesen tudják, de a baleset idején a halálos iramban 7 forgatása már javában zajlott, és Walkernek még jelentős jelenetei voltak hátra. A film alkotói végül úgy döntöttek, hogy digitális effektekkel és a színész két testvérének, Calebnek és Codynak a segítségével fejezik be ezeket a jeleneteket, hogy méltó búcsút vehessenek a karaktertől. A baleset után számos elmélet látott napvilágot, egyesek szabotázsról vagy szándékos gyilkosságról beszéltek, de a hivatalos vizsgálatok nem találtak erre utaló bizonyítékot. Walker halála mély nyomot hagyott nem csak a rajongókban, hanem a halálos iramban stábjában is. Különösen Vin Dieselre, aki azóta is gyakran emlékezik meg barátjáról, és akinek a lánya a Pablo nevet kapta Paul tiszteletére. Kevesen tudják, de Paul Walker karrierje már gyermekkorában elkezdődött, jóval a halálos iramban filmek előtt. Már 2 éves korában szerepelt egy Pampers pelenka reklámban, és a 80-as években rendszeresen feltűnt televíziós sorozatokban és reklámokban. Tinédzserként olyan műsorokban szerepelt, mint a Highway to Heaven és a Throb. Az első jelentősebb filmes szerepét 1986-ban mindössze 13 évesen kapta a Monster in the Closet című horror vígjátékban. A 90-es évek közepén kezdett komolyabb filmszerepeket kapni, és fokozatosan építette a karrierjét olyan filmekkel, mint a Pleasantville, a Varsity Blues és a Fagyosszentek. Érdekesség, hogy Walker eredetileg nem akart részt venni a halálos iramban első részében, mivel úgy érezte, a film túlságosan hasonlít a Féktelenül című akciófilmre. Végül ügynöke győzte meg, hogy vállalja el Brian O'Connor szerepét, ami aztán meghozta számára a világsikert. Sokan nem tudják, de Walker nem csak akciófilmekben, hanem komolyabb drámai szerepekben is bizonyított, például a 7 élet című filmben, ahol Keanu Reeves mellett játszott, vagy a The Lazarus Project thrillerben, amelyben egy halálra ítélt férfit alakított. Ezek a kevésbé ismert filmek mutatják, hogy Walker sokoldalú színész volt, aki képes volt kilépni az akciószínész skatujájából, bár a közönség elsősorban a halálos iramban filmek révén ismerte és szerette meg. Paul Walker és lánya, Meadow Rain Walker kapcsolata életének egyik legmeghatóbb, ám kevéssé ismert vonása. Meadow anyja, Rebecca Soteros, Walker egyik korábbi barátnője volt, akivel a színész nem házasodott össze. Meadow gyermekkorát főként édesanyjával töltötte a Hawaii-szigeteken, és csak 13 éves korában költözött Kaliforniába, hogy az apjával élhessen. Érdekes módon Walker mindig nagyon óvta lánya magánéletét, és tudatosan távol tartotta őt a reflektorfénytől. Éppen ezért Walker halála előtt a rajongók többsége alig tudott a létezéséről. A színész barátai szerint Meadow érkezése alapvetően megváltoztatta Walker életét és prioritásait. Olyan interjúk is megjelentek, amelyekben a színész elmondta, hogy a lánya miatt fontolgatta a filmezéstől való visszavonulását, hogy több időt tölthessen vele. Walker tragikus halála éppen akkor következett be, amikor végre szorosabb kapcsolatot építhetett volna ki a lányával. Meadow Walker édesapja halála után jelentős örökséget kapott, és azóta is aktívan ápolja apja emlékét. Modell karrierbe kezdett, és megalapította a Paul Walker Alapítványt, amely környezetvédelmi és oktatási programokat támogat. Meadow az évek során szoros kapcsolatot alakított ki apja filmbeli családjával is, különösen Vin Diesellel, aki keresztapaként vigyáz rá. Ez a kapcsolat jól mutatja, milyen erős kötelékek alakultak ki a halálos iramban stábján belül, és hogyan vált Vin Diesel a Walker örökség egyik legfontosabb őrzőjévé. Paul Walker személyiségének egyik legkevésbé ismert, ugyanakkor legérdekesebb oldala a természet iránti szenvedélyes szeretete volt. A színész rendszeresen elvonult a civilizációtól, hogy időt töltsön a vadonban, és saját bevallása szerint ez segített neki megőrizni a józan ítélő képességét Hollywood felszínes világában is. Walker nagy rajongója volt az extrém sportoknak is, különösen a szörfözésnek és a snowboardozásnak. Barátai gyakran meséltek arról, hogy a forgatási szünnapjain szinte mindig a tengerparton lehetett megtalálni, amint a hullámokat lovagolta. Érdekes módon Walker soha nem költözött a Los Angeles-i előkelő negyedekbe, ahol a legtöbb hollywoodi sztár él.
Ehelyett a kaliforniai Santa Barbara közelében egy visszafogott környéken vásárolt házat, ahol közelebb lehetett a természethez és távolabb a paparazziktól. Ez a fajta hitelesség és földhöz ragadtság jellemezte a teljes pályafutása során. Walker ritkán beszélt a magánéletéről interjúkban, és kevesen tudják, hogy valójában rendkívül visszahúzódó ember volt, aki nehezen viselte a hírnévvel járó figyelmet. Különösen érdekes, hogy a Halálos Iramban filmek sztárja, akinek a neve a filmvásznon a sebességgel és a nagyvárosi élettel fort össze, a valóságban jobban szerette az erdők csendjét és a tenger nyugalmát, mint a vörös szőnyeges eseményeket. Ez a kettősség, a filmvásznon látható vagány autóversenyző és a természetszerető visszahúzódó magánember között teszi Walker személyiségét mind a mai napig különösen érdekessé. Paul Walker filmkészítés iránti szenvedélye túlmutatott a kamera előtti munkán. Kevesen tudják, de a színész a kamera mögötti világban is szeretett volna karriert építeni, és már a halála előtt elkezdett producerként tevékenykedni. 2013-ban alapította meg a Laguna Ridge Pictures produkciós céget, amelynek célja az volt, hogy különleges, független filmeket gyártson. Az első projektjük a Pawn Shop Chronicles volt, egy akció-vígjáték, amelyben Walker nem csak producerként, hanem mellékszereplőként is szerepelt. A színész többször is nyilatkozott arról, hogy rendezőként is ki szeretné próbálni magát, és a tragikus balesete előtt már néhány forgatókönyvön is dolgozott. Különösen a természetvédelemmel és az óceánkutatással kapcsolatos dokumentumfilmek érdekelték. Barátai szerint Walker hatalmas terveket szőtt a jövőjével kapcsolatban, és fokozatosan szeretett volna kiterjeszteni tevékenységét a filmkészítés más területeire, miközben színészi karrierjét is tovább kívánta folytatni. A Halálos Iramban filmek után már tudatosabban válogatta a szerepeit, és olyan karaktereket keresett, amelyek kihívást jelentettek számára. Ezek a tervek sajnos sosem válhattak valóra, de jól mutatják, hogy Walker sokkal többre vágyott annál, mint amennyit a közönség belőle láthatott. Ez a kevésbé ismert ambíciója a színész személyiségének egy újabb rétegét is megmutatja, aki nem csak szereplője, hanem alakítója is szeretett volna lenni a filmművészetnek. Paul Walker különleges kapcsolata a Halálos Iramban filmsorozat többi szereplőjével, különösen Vin Diesellel, sokkal mélyebb volt, mint azt a legtöbben gondolnák. A két színész kezdetben versenytársak voltak, és kapcsolatuk nem indult zökkenőmentesen. Az első film forgatásán még rivalizáltak egymással, hasonlóan a filmben játszott karaktereikhez. Azonban az évek során szinte testvéri kötelék alakult ki közöttük. Walker volt az, aki meggyőzte Vin Dieselt, hogy térjen vissza a sorozathoz a harmadik részben, miután a második filmből kimaradt. Érdekesség, hogy Walker annyira kötődött a stábhoz, hogy a Halálos Iramban második része után más filmekhez kapott magasabb fizetési ajánlatokat is visszautasított, hogy folytathassa Brian O'Connor karakterének történetét. További érdekesség, hogy Walker és Tyrese Gibson között is rendkívül szoros barátság alakult ki, olyannyira, hogy Tyrese a mai napig rendszeresen megemlékezik barátjáról a közösségi oldalain. A forgatásokon Walker gyakran békítőként lépett fel a különféle nézeteltérések esetén, és sokan őt tartották a csapat lelki támaszának. Halála után a Halálos Iramban 7. részének záró jelenete, amelyben Brian karaktere visszavonul, valójában nem csak a filmben, hanem a valóságban is búcsú volt a színésztől. A stáb tagjai több interjúban is elmondták, mennyire megrendítő volt számukra ez a jelenet, és sokan nem tudták visszatartani könnyeiket a forgatás során. Ez a mély, családias kötelék, amely a filmsorozat szereplői között kialakult, jó részt Walker személyiségének és jelenlétének volt köszönhető, és ez tette a Halálos Iramban filmeket többnek, mint egy egyszerű akciófilmsorozat. Remélem, sikerült néhány olyan részletet megosztanom, amiről korábban nem hallottatok. Ha tetszett a tartalom, ne felejtsétek el feliratkozni a csatornára, hogy elsők között értesüljetek az új videókról. Kíváncsi vagyok, melyik a kedvenc Paul Walker filmetek. Írjátok meg a kommentekben. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Találkozunk a következő részben.